Igazából én nem szeretem a barcsákot, hanem imádom! Jaj, de jó! Sziasztok! Szamonányi Bence vagyok a Malternatívtól, a mai este pedig ismét a Három Hollóban vagyunk. A Fallpak kollektíva hirdetett egy eseményt, a Fallpak Invites-ot, ahol nem csak a saját tagjaik, hanem vendégelőadók is szerepelnek zömmel. Ebbe fogunk belekukkantani, úgyhogy tartsatok velünk és nézzük meg együtt, hogy mi történik itt a színfalak mögött. A Fallpak név az tőlem jön alapvetően, ugye? Ez nagyon régi sztori, és tőle jön. Nem is tudom, hogy hányban volt, szerintem ilyen 2013-4 környéke, és igazából az volt a koncepció, hogy csináljunk egy olyan kiadót, zenekiadót, ahol ilyen kamu artistokkal dolgozunk, kitalálunk 20-25 artistot, amik mögött nincsenek valódi emberek, és csinálunk egy ilyen kiadót, és különféle zenét csinálunk, és ez volt Fallpak. Aztán ez nem így valósult meg, hanem Covid alatt igazából Bálinttal elkezdtünk DJ-zni Kőbánya Sessions alatt, és utána 1-2 évvel így mi voltunk hárman Domonkossal, meg Bálinttal a Fallpaknak az alapítói. Van egy konkrétabb sztori annak, hogy mi volt az első ilyen Fallpakos output. Akkoriban kollégiumban jártam, és akkor az ottani ilyen rádióval, ilyen önszerveződésű rádióval csináltunk ilyen DJ szetteket, és csináltunk egyet, ami nem sikerült olyan jól, így valahogy a videózás, vagy nekünk így nem tetszett, és akkor azt mondtuk, hogy csinálunk még egyet, és akkor az se sikerült még jól, és azt mondtuk, hogy az meg ezt megvágjuk mi magunknak. Megvágtuk magunknak, és akkor így, de hogy hova töltsük fel? És akkor így szedtük elő ezt a sztorit, hogy a Miki akart egy ilyen kiadót csinálni, hogy Fallpak, és akkor legyen Fallpak. És akkor ez volt az első Fallpakos content, hogy Domonkos videózott, és mentünk a kocsiban szerte Budapesten. Random BMS arc vezette a kocsit, és én meg a hátsó ülésen a DJ pultommal csináltam az ilyen, nem tudom, ilyen techno DJ szettet, és akkor ezt megvágtuk magunknak, és ez volt az első Fallpakos. Én csak annyit szeretnék hozzátenni, hogy azért a Fallpak indulása előtt is egyébként a központ mellett leültünk egyszer egy találkozás, ahol a maga a Fallpaknak, mint tárgynak a jelenlétét próbáltuk beépíteni ebbe az egészbe, hogyha már van egy ilyen név, és akkor alapvetően én felelek a fotó típusú vizuálért, de később a videóba is elkezdtem ilyen dolgozni, mint az első esemény, amikor egy autóval körbejártuk. Azt még hozzá kell tenni, hogy azért mindannyian dolgozunk mellette nagyon nagy erőkkel, és hogy ez az alkalom azért volt szerintem vicces, mert én ekkor éppen egy fotózáson voltam, és nagyon nagy késés volt a fotózáson. A Bálint meg a kocsiban egy teljesen felszerelt DJ pulttal várt rám, és annyira csúszás volt, hogy végül így bejött a fotózás, amiközben ott volt a modell, meg fel voltak rajta a fények, meg minden, és a Bálint csak beállított, hogy Domonkos, nem indulnunk kéne, és akkor így hirtelen így leállt a fotózás, és akkor így gyorsabban le lett zárva az esemény, a munka be lett fejezve, és rohantam ki, és kezdtük a forgatást. Tehát igazából ez a munka mellett muszáj volt megszakítani, hogy elkezdhessük végre azt a kreatív projektet, amivel szeretünk volna mindannyian belevágni. Mikor indult egyáltalán? Mi volt az időpont, amikor belevágtatok ebbe, hogy na most elindítjuk a Fallpakot, és lesz belőle az, ami lesz? A Gyapjnak, a Bálintnak az első kiadott szám az 22 volt, Fallpak kicsivel korábban elindult szerintem, és igazából szerintem az egésznek az alapja az volt, hogy mindannyiunkban volt egy ilyen kreatív feszültség, hogy akarunk zenéket, videókat, fotókat, stb. Alkotásokat kiadni magunkból, és igazából erre találtuk ki a Fallpakot, hogy picit ilyen nincsen rajtunk az a nyomás, hogy valami nem tudom, ilyen színvonalat meg kell ütnünk, hanem igazából szabadon alkothatunk mindannyian, legyen az bármi, ami minket érdekel. Nekem az, hogy gyakorlás meg tanulás az része a folyamatnak, az tök fontos, hogy nem készműveket akarunk kiadni, vagy hát nyilván készek lesznek a művek, de hogy így a procedúrának az része, hogy tökéletlen dolgokat is csinálunk, mert abban a pillanatban éppen arra vagyunk képesek. Hát meg szerintem alapvetően egyfajta szabadság megélése. Tehát nekem például abszolút az is benne volt, hogy addigra már elég sok olyan munkám volt, amit egy megrendelő által elvárt körülményeknek, által elvárt stílusban kellett valamit leforgatni, vagy lefotózni, és bennem meg volt ez, amit Miki is mondott, a kreatív feszültség, hogy tök jó lenne
azt megvalósítani, mert egyébként meg szeretnék. És amit a Bálint is mondott, hogy ez meg egy kísérleti faktor is van benne. Tehát, hogy nyilván az, hogy annak a hangnak a megtalálása, ami vágy, meg ilyen kényszerű megszületési akarat van, az muszáj valahogy valamiből belecsatornázni, és nekem ez abszolút ez a Fallpak ennek a belecsatornázásnak a helye, és ennek a szabadságnak a megélése egyébként. Igen, és akkor volt egy nap, amikor szépen összeültünk, szerintem 2021-ben, itt így vagy a telep, vagy a központ előtt. Szerintem valahol a kettő között, és akkor ott leültünk, ugyanígy volt egy jó kis fallpaktunk, amit vagy a CBA-ba, vagy nem tudom honnan beszereztünk, és akkor ott azt hiszem volt nálunk valami fényképezőgép is, csináltunk pár képet is, igazából ott született meg a Fallpak. Egy ilyen véletlenszerű, szerintem kedd vagy szerda estén, szóval ja, igen, aztán elmentünk a CBA-ba sörért, és akkor ott a litván lányok csatlakoztak hozzánk. Én azt hittem, hogy fiúbanda is. Most tudom meg, hogy a alapítás pillanatában voltak litván lányok. Semmi fogalmam nem volt erről. Valahogy akkor adta magát az egész, hogy kéne erre csinálni rögtön egy kiadót, mert hogy jól tudom, akkor a Fallpak azért egy kiadó, vagy egy menedzsment hátteret nyújtó platformként van jelenleg a zenei piacon. Szerintem egyelőre egy eléggé szabadon értelmezett formátuma van eddig. Kollektíva. Most éppen az lesz a következő lépés szerintem, hogy egy kicsit megpróbáljuk definiálni azt, hogy mi is a Fallpak, mi is a célja, és ennek az is része, hogy kiadóként én szeretném jobban elkezdeni működtetni a Fallpakot. Ami itt fel van vonultatva a mai estén, a Három Hollóban, az számomra az az irány, ami engem így zeneileg Magyarországon így megmozgat és érdekel, és mindenképpen emberi erőforrásokból működő zenéknek az összegyűjtése és azoknak a kiadó szinten működtetése, ez egy cél 26-ra nekem. Szerintem, amikor elindult a Fallpak, akkor az volt, hogy mindannyiunknak voltak ilyen kreatív flashei, kreatív projektjei, aminek igazából testet adott ez a Fallpak, és létrehozhatjuk azokat az elképzeléseinket, legyen ez fotó, legyen ez videó, elsősorban videó, legyen ez zene, Bálinttal sokat DJ-ztünk, és akkor elkezdtünk ilyen rendezvényeket csinálni, és amúgy szerintem, ami a legnagyobb kincs ebben az egészben, hogy utána elkezdtünk más előadókkal, más művészekkel együtt dolgozni, és elkezdett tágulni a Fallpak, és innen ismertünk meg olyan embereket, mint a Dani, meg a Zoli, meg a Baka, aki szintén itt pószál valahol. Lányok, ti szép lányok, de szeretnék dugni, azt szeretném kérni, hogy elfolyjatok. Most be vagyok rúgva, de lehetséges, hogy szóval úgy érzem, hogy amiben meg lehet fogni ennek a dolognak mondjuk a értékét, az, hogy nagyon-nagyon kevés dolog van, amit tényleg az ilyen személyes ízlés diktál. És azzal, hogy nem tudom, hogy mi lesz a Fallpakból, meg nem is definiáltuk magunkat ezzel kapcsolatban annyira, meg ilyenek, de nem tudom, nekem borzasztóan jól esik az, hogy a társaságban tényleg léteznek személyes ízlés alapján kialakított referenciák, szóval azok az emberekkel dolgozunk együtt, akiknek tetszik a cucca. Nincsen egy ilyen, hogy ez mennyire piacképes, meg ilyenek, és én emiatt mondjuk nagyon hálás vagyok a srácoknak, mert az a műfaj, amiben én dolgozom, például a filmkészítés, az egy olyan dolog, ami egyáltalán nem tolerálja ezt a fajta ilyen hozzáállást. Az, hogy ők úgy érzik, hogy én csináltam valamit, ami mondjuk nekik tetszik, és ez méltó arra, hogy egy fizető közönség elé kerüljön, az számomra mélyen megtesztelő, és azt gondolom, hogy mellette meg borzasztóan ritka, mert nem ilyen logika alapján működik se a film, se a zeneipar, se semmi. Itt nem csak egyéni alkotókról van szó, hanem összességében ez egy kollektíva, tehát így vannak együttműködések, és ez a kezdetektől fogva nagyon-nagyon-nagyon jelentős szerintem.
lett egy megfogalmazott manifestó is, aminek túl sok jelentősége abban a szempontból nincsen, hogy Szerintem sokkal több jelentősége van. hogy konkrétan nem kell szerintem egyes embereknek betartani a manifestót, viszont az viszont lényeges, hogy a manifestó valami szintű közösséget alkot, akkor is, hogyha az ember nem sajátítja el a benne leírtakat. És hogy például nálam nagyon fontos volt, hogy amikor az első projekt, ami megjelent, ez egy fotósorozat volt, és azonnal a kollektíva elkezdett működni, mert a Miki, ő kitalálta, hogy ezt meg lehetne valósítani egy virtuális térben, a Bálint pedig kitalálta azt, hogy ennek lehetne egy zenei aláfestés. És a fotókból, ami egy sima képsorozat lett volna, amik az Instagramon egymás követő képek, lapozgatós képekként jelentek volna meg, helyett átkerült egy virtuális térbe, egy virtuális múzeumba, és az egész belekerült egy zenei atmoszférába. Tehát az a kollektíva működése egyben össze is köti ezeket a szálakat, és szerintem ez nagyon jelentős a Folpakon belül. Volt-e konkrétan valaki a fellépők közül, aki fölkeltette az érdeklődésedet? Zahár Fanni. A Miticek föllép most, nem? De, fölfog! Fölfog a Miticek miatt is. De ugye ez a kettő, mert még tavaly januárban a Vörös Sárkányban hallottam őket, vagy hát így a Folpak szervezésében. Zahár Fanni is. Nem volt egyszer egy Folpak kollektíva fellépés a Babicskába véletlenül? Nagyon régen, de én várom a következő alkalmat. Ahogy egyesületi alakulunk! Mi szélhozott titeket a mai eseményre? Kifejezetten valamelyik előadó miatt jöttetek ide, a Folpak miatt, vagy a Pavilon vonzott ide titeket? A Folpak miatt jöttünk ide, igazából. Úgyhogy a sok interdisziplináris dolog miatt, például amiatt a pult miatt ott ismerjük a személyes szálak. Hoztak minket ide. Engem a Barcsák Bálint vonzott ide, mert ő nagyon vonzó. Jó. Ide vonzott. Nekem ő egy nagyon jó barátom. Igen. Csak a Folpak kollektíva, vagy mondjuk a többi előadóból is tetszett valamelyik? Mindegyik nagyon tetszett. Én nem tudom, hogy ezek az emberek hol voltak eddig, de a videók, meg a filmek, meg a zene, egytől egyik kitűnő tehetségeknek gondolom őket. Igazából az elején, amit hallgattam, nem gondoltam, hogy lesz post-rockhoz képest ugye váltás egy ilyen Szilderikebb irányba. Azt szerettem régen, és most felélénkítette bennem az egészet. Olyan diver ez az egész volt, tehát hogy ilyen különböző zenei, és nem is csak zenei, hanem művészeti stílusokat kevernek össze, ami tehát hogy nem is az, hogy mindenkinek az ízlésére tehet, de mindenkinek egy ilyen tökéletes ilyen élményt kínál, tudod? Tehát, hogy kitekintést akár bárkinek. Hangulatfüggvényünk elsőrendű deriváltja az pozitív. Mindenképpen pozitív. Nagyon jó, nagyon jó. Mutasd be valakinek. Vazd meg! Mondj még valamit, hogy a Folpak kollektívát így, mint Imádom, mondjuk vagy csak a Danit belőle. Barcsák Bálint, légy szíves. Az lesz, jó. 3-ra. 1, 2, 3. Egy. Éljen a Barcsák Bálint! A hivatalos megnevezés, ami kicsit fellengzésnek hangzik, azt szerintem az, hogy összművészeti kollektíva. Olyan szempontból fellengzés, hogy nem szeretem így rásütni dolgokra azt, hogy művészet, de valószínűleg így legjobban ez írja le, hogy ilyen keverednek a műfajok így, amiben alkotunk, és nagyon nagy előszeretettel csinálunk közös projekteket. A Bálintnak volt egy zenéje, amit én már hallottam egy ismerős által, és ahhoz szeretett volna készíteni egy albumborítót, ha jól emlékszem, és valamilyen úton, módon találkoztunk egy közös ismerőssel, és közös ismerős miatt, és akkor beszéltünk, hogy én szívesen feláldozom valamelyik grafikámat, ami nem lett sehol publikálva, arra, hogy a Barcsák úrnak legyen a... És ebben nem is lehetne fogalmazni. De őszintén azt már leadtam egy pályázatra, amivel nem nyertem sajnos. Van ez a Folpak Invites vonal, amikor meghívunk olyan előadókat, akiket nem érdekesnek tartunk, meg érdemlegesnek, és viszont egy másik vonal az FS-t, amiből igazából kevés volt eddig, de annak meg így az a lényeg, ott így inkább a helyszínről szól szerintem a dolog, és így ebből talán 2 vagy 3 alkalom volt, és akkor így
találtunk egy ilyen pincerendszert, amit így berendeztünk, és ott csináltunk bulit, és az egy ilyen nagyon virálisan szerveződő dolog volt, hogy így bedobáltunk embereket egy Messenger csoportba, és így nagyon gyorsan, nagyon sok ember lett így abban a egész eseményben, és így tök hangulatosra megcsináltuk szerintem így azt az ilyen pincerendszert. Mert egyébként ti még nem voltatok ott. Ez egy régebbi dolog volt, és ezt egy kicsit így inkubáljuk jelenleg, de hogy én rohadtul nem adtam még föl ezt a koncepciót, csak még nem találtunk helyet hozzá, és egyébként pedig ilyen random buli helyekre így én nem feltétlen akarok menni, mert tehát nekem inkább a zenéről szól, mint a bulizásról.